Attila. Budapest. Magyarország. Született 1950. Rikkat. Hajósinas. Kenyeres. Borfiú. Kukoricacsősz. Házi tanító. Fahordó. Lövezőinas. Bélyegárus. Újságkihordó. Mezei napszámos. Kifutó. Bankhivatalnok. Vásárcsarnoki kisegítő. Magyar-francia levelező. Könyvelő. Takarító. Műfordító. Vízárus moziban. Tanárjelölt. Tanulmányokat végzett a szegedi, bécsi, párizsi és a budapesti bölcsészeti karon. Élt, szeretett és meg fog halni. Amit mást mondhat még magamról, az mind csak ennek részletezése. Ettől és attól különbözöm. De ami az emberektől ne különböztetne, és egyéniségét tenne, olyan ilyeneket felmutatni nem tudok. Hiszek a tiszta kézben, amitől mindenki hinne benne, ha beleérjenek volna fáradtságot. A tiszta költészetben, mert ő teremtette meg azt a közösséget, amely a társadalom antagonizmusa felett termés erő, valóságos egész és mennyei egészség. A tiszta szellemben, amelynek szabadsága korláttalan. Sokat szenvedek, de pusztán csak magamért. És így ez nem számít semmit. Az értékek és az igazság elhagyatottsága miatt kétségbe estem pedig, fogtalanság volna. Azok akár akarjuk, akár nem, önmaguktól is virágzásba pattannak. Isten tekintetére a rózsaiget. Az emberiség sem érdekel már, hiszen csak egyszerű tény, engem azonban értékekért hoztak világra. Éppen ezért nyűgös és alázatos kisbérese vagyok az eljövendő tisztultabb társadalmi berendezkedésnek, mert az igazság megismeréséhez idő és elmélyedés kell. És ma az emberének kevés a napi gondok felsorolásához is. Az élet tartamát meghosszabbítani nem áll módunkban. És az megoldás úgysem volna, tehát a napi gondok sokaságát kell megritkítani, hogy a művészetnek és az igazság megismerésének életértékű örömét mindenki szívén szívhassa. Mint a levegő. Amit írok, ezért írom. Költészetet a költészetért, igazságot az igazságért, értéket az értékért. Ennél több nincs. Más nem vállalhatok semmiféle szándékjegyében. És ezt is csak véges voltamhoz mértem teljesítem. Az a szerencsétlen, aki ezeket a sorokat írta, mérhetetlenül állítólag a szeretetnél, hogy a szeretet tisztogatja oly dolgok elkövetésétől, hogy élnek. Őt olyasmiért tettek, hogy soha nem lett volna, ha szerették volna. Ő az a gyermek. Az a szerencsétlen, aki ezeket a sorokat írta, mérhetetlenül állítozik a szeretetre. Ahogy a szeretet visszatartsa őt oly dolgok elkövetésétől, melyeket fél megtenni. Őt olyasmiért verték, amit soha nem tett volna, ha szerették volna. Ő az a gyermek, akit nem szerettek, és akit ezen kívül azért vertek, mert nem tudták elviselni azt, hogy nem szeretik! Nem szeretni helyét, el akar bújtosni.
ki kell onnan venni, s új helybe kell tenni. Ki kell onnan venni, s új helybe kell tenni. Te a lelkek összessége, fenn az égben, lenn az égben, mindenségben, meghallgatsz-e Istenem? Itt feküszöm elhagyottan, beteg nácis eldobottan hallgat így magával el. Már utamról visszatértem, sose kértem, sose nyaltkor izzadt térben, meghallgatsz-e Istenem? Most se kérem, hogy harangozz, bár a ranghoz, bocsánat, bátor vitamhoz megcsodálva illenék. S messziről jön a vonat már, ünnepnaptár piros szeme, virradatnál fénye, enyhén szebb dereng, nem gőz, keserűség hajtja, enyhén fajta, s mindegy, hogy ki tüzel rajta, hogy ki lesz a gyilkosom. Ide senki több ne jöjjön, igebőjtöm, tetvek, megdicsőd, főgöm, éhen hadd pusztulnak el! Marnak a simító jobbon, s én szabódom töltsérezni csudamódon lehetetlen koponyát. Szabad szállás! Állás! Kopír, papír! Papír! Torta, papír! Bete, csinálja! Csinálvány! Állítvány! Állvány! Áll! Takár! Sakár! Sakár! Megszólal a halott anya. Megütötted magad, fiam! Hinta, fainta, rindulna, kis katona, ugolj a Dunába. Mese. Mese. Mesete. Te, én seggel fekete. Fekete Péter! Fekete Péter! Így daraboltam a legyeket! Ha nem, akkor ne legyetek! Ne legyetek! Vegyszer! Én kisebben kettetem, bocsánócsán ültetlen, szél-szél fújtogálja, eső-eső, melegeti! Szarkolál! Szép virág! Kaláb nélkül legalább lovászka Károly Márton. A lovak az utcán szarnak, vizelniük meg kell állni, meg kell halni, szétverni a világot, hozzára húzni! Fogyva nem vette meg. Dög! Hundok dög! Végtelen óta folynak a percek, végtelen óta folynak a percek, végtelen óta folynak a könnyek. Harsog a tenger, árad a tenger, és jaj, utána még többen jönnek. Ezer forrás sír vége szakadatlan. És jaj! Az anya úgy szereti! Harsog a tenger, árad a tenger, fáradt lelkem ölelgeti. Folynak a könnyek, folynak a percek. Nem tudni hová, merre, mi végre. Harsog a tenger, árad a tenger, eltűnik egyszer a semmiségbe. Nem fáj? Ja. Rukka. Rukkantak illetményem. A te anyád nem hagy őzvegy? Özvegy József Áronné. Özvegy. József Attila.
ismersz fel a füzet. Dobd el, sutba! Dobd el! Égess el! Pszichoanalitikai kezelésbe kerültem, mint neurotikus beteg. Mint jellemezzem betegségemet? Éles eszűnek tudtam magam, ki az elvon fogalmak hazájába könnyen vonára el. Képzelő tehetségem megáldottnak, sokszor megvertnek gondoltam, ki a képek közt úgy tűnik el, mint zöld erdő leszkető lombjai közt a megriadt madár. Valóságos életben teljesen tanástól láttam. Eléreztem kapcsolatot eszmém és életem, elmém és ösztönöm, tudásom és vágyaim között. Tisztában voltam azzal is, hogy egy téveszmélyívő rendszer építő paranoid lényhez hasonlítok, és hogy mégsem vagyok elmeletek. Ezt is fontolóra vettem. Sőt, így utolomban magam előtt annak hallottam magam. Mert ez az eszmerendszer úgy megfelel a valóságnak, mint egy többé pont, kevésbé pontos térkép az áldázott föld alaknak. Ebben a tekintetben sok kétségem nem lehet. Mert olvasás és beszélgetés közben mások gondolatai könnyen követem. El is melegel is, el is van vágyásom. El is melegel is, el is van vágyásom. Vagy Bél Moldovába, vagy Törökországba. Vagy Bél Moldovába, vagy Törökországba. Sose lesz vége! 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 Mindig megveszik az ember szarral! Sose lesz vége! Sose lesz vége! Jaj, mama! Ne tessék bántani! Sose lesz vége! Sose lesz vége! Az anyádat a büdös kurva megdöbröd! Na, mit ordítasz? Nem tudsz halkabban beszélni? Mindig megkezdik az ember! Igenis! Parancsol egy sajtót? Attól kapsz sajtót? Nincs igazság! Még ez sem az! Hisz ezt az anyaföld megtermi talán? Dolgozzatok, legények, holnap lesz a válság! Dolgozzatok, legények, holnap lesz a válság! Dolgozzatok, legények, holnap lesz a válság! Te! Thank you.
lennék? Kurva lennék? Ingyen! Nincsen ingyen! Van szalma papucsom! Halandzsa! Bocsásson meg ez a halandzsa! Buta barom! Azért se csinálok semmit! Én nem bárom, ha meg is döglök! Annyira nem szeretem magam, hogy dolgozzak! Iskolába akarok járni. Vissza akarok menni. Aki agresszív boldogul. Csavarogni akarok. Hozzám ne legyen jó senki, mert leölöm, megölöm, legyilkolom! Mindenki dögöljön meg! Engem nem zsákvánolnak ki! Én minden élő vagyok. Kikérte anyámtól, hogy szűjön meg, hogy dolgozzon helyettem! Mi közöm hozzá? Kibújt a kedves egyénység. Én semmit sem bánok. Miért bánnak mindent én? A csecsemőket teher két kicsi alá kell vetni. A temes asszonyokat teher autó alá. Miért nem bántak velem rendesen? Nem jó verset. Nem kell pénz, nem kell nő. Lassan fogok megölteni. Mindenki elhitte, hogy én annyit szenvedek. Én gyilkos leszek. Fulakasztanak! Én nem vágok többé savanyú képet. Vagy adnak enni, vagy sem. Vagy szeretnek, vagy sem. Én egyedül nem tudom felforgatni a világot. Borzasztó, hogy az ember egyedül van! Borzasztó, hogy van tudata! Csak azért van egyedül! Vagy csak azt hiszi, hogy egyedül van. Hát mit tegyek? Valakit fel kellene falni! Szájba venni és rágni! Szájha! Miért nem beszélhetem ki magamból minden butaságot? Kideugrál a két szemem. Úgy érzem, ha megbolondulok, erős karokkal fogjatok le szépen. Ha majd egész valómmal kancsítok, nem utassatok ötlöt, úgy se látok. Semmiből vissza ne ráncsatok. Nincs senkin, semmin, s mi én voltam, az sincsen. Utolsó morzsáit rágom, míg elkészül ez a költemény. Mint hűlt a fényszóró, üres tekintet kutatja bennem. Mit védettem én, hogy nem szereti jog szerint enyém? Ne higgyetek értetlen bűneimnek, míg fel nem ment az odvas elevény. Ki hirdetted ezt a hírt? A jó hír. Kis hal, jó hal. Jó, ha meghal. Mindegy, ki hal meg. Én vagy más. Bertalan és Tamás. Én semmit sem bánok.
hogy múlik az idő. Egy dinár, két dinár, de te semmi se járt, te csak balgasz, buta barom! Ezt a drága mama mondta. Most mit tegyek, Istenem? Magamat szeressem, helyette? Miért jó ez neki? Miért jó ez nekem? Bárcsak ne lett volna rákja. Én nem mentem volna a boltba, ha a mama nem küldte volna olyan sokszor vissza, amit hoztam. Ez nagyon megalázó volt. Hiszen én magam meg kellett, hogy nézem, hogy jó-e az áru. Aztán, ha én már elfogadtam, hogyan vigyem vissza? Meg az is olyan megalázó volt, hogy én vigyek le egy jókot legelni a térre. És a többi fiúk röhögjenek ki. És megalázó volt a menhelyi szalmak alap is. Már messziről hirdette, hogy menhelyi a kabát is. A kalapot kicsit kéztem. Nagyon megvertek. Én nem tudtam más hazudni, csak hogy nem így csipkéztem ki. Másodszor is így csipkéztem a szélit. Ismét nagyon megvertek. Pedig én így akartam otthon lenni. Miért vagyok én menhelyi gyerek? A mama eljött. Aztán ott vagyok. Én azt hittem, hogy haza fog vinni. Ezt a széket vagyok. Ezt a széket odé tolni. Vonateli lebukol. Óvatosan hegyre mászni. Óvatosan hegyre mászni. Zsákomat adott beászni. Zsákomat adott beászni. Vén pókomnak méhet adni. Öreg asszony szirógatni. Jó ízű babelesteni. Sárga. Lábújhegyre menni. A tavat csak megkerülni. Felekén ruhástól lőni. Csengő habok közt pirulni. Napraforgók közt pirulni. Vagy csak szépen sóhajtani. Csak egy legyet elhajtani. Boroskönyvvel letörölni. Tükröm közepébe kötni. Elmenekbe békülni. Hosszú hajszerejére megölni. És járgálvehéhoz tartunk. Nem érjük, hogy a kislányt tartunk. Hogy csak így elülni vesztek. Utánygyújtelek Budapesten. Bocsánat, madarak, Makaiék is azt mondták mindenkinek, hogy én
szegény gyerek vagyok. A Rapaportnál is oda vett szegény gyerek voltam. A mozgalomban is a többi tulokhoz soroltak. Én egy idevett szegény ember vagyok. József Attilát meg fogom ölni. Éjjel elképzeltem, hogy számba veszem a gázcsövet. Nagyon szimpató. Húzom belőle? Aztán vége lesz. Most olyan jó volt ezután nagy nagy lélegzeteket venni. Élek, megmaradjakam, nem állt el a borat. De borat, minden embert kiírtani. Én egy bokalmas ember vagyok. Szerettem volna egy szalmát fogadat, hogy a gyugaszkodó jelén fogjam. Istenem, olyan csendes voltam magamról. Mátyás férfi, a pászti rokonánál olyan jó felváltottat ettem mindig. Ő adott volna többet is, de én már szégyeltem volna annyit enni, amennyit szerettem volna. Mi van ezen sírni való? Más is szégyelni magát. Én másoktól tanultam szégyelni magamat. Az Óriás utcán mentem oda, amikor hordalat nejött. Annyit bátorítottam az utcán, de Istenem, mit siettem volna? Meg a klinikáról hordtam, meg a népkonyháról is. Mi volt az a étel, amelyre emlékszem? Káposztás rizs. Sokszor köpködési kényszerem volt az utcán. Úgy szerettem volna, ha nem ettem volna meg a buktát. A mama vacsorát is hazahoztam. Nagyon rosszat tettem. Talán lepképettem. Ettem döglött disznót. A mamát is megettem volna. Itt van, halljátok fel! A mama egyszer mégis csak bejött. Olyan sokáig volt szegény. Én nagyon el voltam keseredve, hogy nem jön. Talán azt se bántam volna, hogyha meghalok. De kár, hogy az édesanyám beteg volt. Nagyon rossz betegnek lenni. Talán most vagyok olyan halott, mint akkor. A bajok lerakódnak az ember, itt a csontokban a mész. 13 éves korom óta csak álörömeim voltam. Csak azért örültem, hogy ne nyűköljenek vissza tőlem az emberek. Mihez is fogtak volna velem? Úgy lettek volna velem, mint én a mamával, aki a klinikán feküdt, csontig lesoványodva. Nem ettem meg az ételt, ami ott volt kihűlt az éjjeli szekrényén. Éjjeli edény. Talán ettem belőle mégis. És azért köpködök. Szart ettem, vagy azt. Mindegy. Itt vagyok, és nem vagyok. Csak mások látnak. Ha majd idősebb leszek, még rossz szóval is hozzájárulnak mindez. Ha azt akarom, hogy szeressenek, mindezt el kell titkolnom. De akkor már tudom, hogy nem azt szeretik, aki vagyok, hanem aminek mutatom magam. Thank you.
én azt mondtam. Téged mindenki szeret. Hiszen a verseny te vagy. A verseim nem én vagyok. Az vagyok én, amit itt írok. Én sem szeretnék ilyen embert. Azaz, hogy talán segítenék rajta. Mégis. Rég hallgat a hős, mély a kobza.
A vágyam még ma dübörg, és holnap vesztem. A földön semmi nem örök, a hernyó úr és a madár. A évszázad föl nem örök. Talán csak azért várok többet a szerelemtől, mint amennyit kapok tőle, mert vertek és azt akarták, hogy dolgozzam. Ölcsödő rossz volt. Kellett volna kis ház, kis föld, kis búza, kis ló, kis ege, minden arányosan hozzám. Mint ahogy minden arányos volt a nevelő apámhoz. Vajon arányosan most hozzá minden, ami van? Vajon arányosan most hozzá minden, ami van? Vajon arányosan most hozzá minden, ami van? Kelj fel, és járj! Kelj fel, és járj!